A gördülő zöldítő előadás először járt Magyarországon kívül. A Bácskosútfalvi Általános Iskola udvarában jurtát állítottak, amelyben az előadás után interaktív játékos feladatok következtek. A gyermekek figyelemmel kísérték az előadást, az itt élő erdei állatokról és kicsinyeikről tudhattak meg többet. A tanító bácsi még szarvasagancsot is hozott. A diákok a program végén elmesélték, mit tanultak a mai napon. Az állatoknak segíteni kell, hogyha épp valaki bántja az állatot, akkor mindig segítenünk kell az állatoknak. És mi a helyzet a szemeteléssel? Sosem szabad. Én mindenre fogok figyelni, eddig is figyeltem, és továbbra is óvni fogom a környezetet. Az iskola igazgatója elmondta, idén májusban keresték fel őket a KEFTA képviselői. Ajánlatukat azonnal elfogadták, ugyanis fontosnak tartják ezt a programot. A gyerekeknek igazából segítenek abba, hogy kialakítsák a természet szeretetet, a természethez való viszonyt, a megbecsülést, az állatok, növények iránti toleranciát, úgy is mondhatjuk. Tehát ebbe látom a legfőbb fontosságát, tehát úgy pedagógiai, mint humánus szempontokból is ennek van hozadéka. A szervezők szeretnék minél több határon túli helyre eljuttatni az iskolát. Azon vagyunk, hogy ez ne legyen megszakítva, és itt és most megkérnék minden érintettet vajdaság szinten, hogy támogassák ezt az alapítványt, hogy mentő több gyereknek elbírjuk vinni. A szervezők és az iskola remélik, hogy a jövőben a felső tagozatos diákoknak is tudnak hasonló előadássorozatot bemutatni.